someone. Megyek, megnézem, hol van ez a két rossz csont megint. Norman! Nem, nincs itt. Lau! Hova lett ez a kislány? Pedig láttam bejönni, biztos valahol el volt. Lau! Hát te mit csinálsz ott? Kis hercegnő, tudod, hogy holnap elutazunk a nyáva hajnalba? Hm? Uh-huh. Szóval megyünk? Milánó. És ez mit fog jelenteni? Csak neked hétvégén mit van? Táncverseny. Táncverseny. Nagyon-nagyon komoly helyzet van, kislányom, hogy ezt hogy fogjuk akkor most tudni megoldani ezt a történetet. Geri Elvis? Na szóval? Na, és apa, képzeld el, Nóniknak kiküldték ebédkor, és nagyon rossz volt, mert megütött engem ebéd közben. Így. Nem mondod komolyan. Ilyen volt ma? Biztos ez? Igen, és azért küldték ki, mert ott szólogatott mindenhova, nem vitt úszósapkát. Mentek ma úszni, és én nem vitt nem úszósapkát, hanem sapkát, meg kabátot. Ja, valamit hadovált nekem, hogy szóltak neki, hogy a hajhagymái ki fognak majd fagyni, meg ilyenek, és ő nem értette, és mondta, hogy neki nincsenek hajhagymái, meg ilyesmi. Meg állítólag ott leoltotta ott a nem tudom, a dadus nénit, igen, elkezdi, valaki... hogy beoltotta. De hogy beoltotta? Az mit jelent, hogy beoltotta? Hát, hogy leégett. Jóisten. Hallott kicsi lány is, akkor jó, hogyha úgy megoldjuk, hogy mivel a Geri ide költözött a közelünkbe, hogy akkor apa ad neki egy autót, ilyesmit, és akkor ugye elvinne, ugye menne, akkor meg ugye itt leszel a nényével. Akkor úgy van, hogy kivisz minket reggel Geri ugye az állomásra. Tudom. Vagyis az állomásra, a reptére, és akkor nem lesz baj az, hogy nem lesz ott anya-apa táncversenye? Jó fogsz tudni teljesíteni? De Mari néni ott lesz. De Mari néni ott lesz, meg Geri ott lesz, és akkor a Normannal fölmentek. De Geri meg a Bea is ott lesz úgy. Igen? És a Norman addig elmennek valahol a Geriék, elviszik a Normant, és akkor majd együtt hazajöttök. Jó, meg akkor reggel ugye apáikat kiviszi a reptére, de miért megyek Milánóba? Majdnának a névnapja van, és még mi van ott, ami apát nagyon érdekli? Motorkiállítás. Oh, yes! Ez a zongorának egy saját dallama, nem? Nem mondj! Te mit csinálsz itt? Forzázom. Forzázom? Milyen kocsid van? Ez most egy Porsche. Milyennek most van a névnapja? És kitaláltam. Hogy elmentek motorkiállításra. Elmegyünk motorkiállításra. Nem motor! Gerivel megbeszéltük, hogy gyakorlatilag ő fog iskolába vinni, ő fog hozni, táncra vinni, edzésre vinni, ide vinni, oda vinni. Egy dolgot kérek, hogy ha hazajövök, én hazajövünk anyával, panasznál, hogy legyen. Fogadj szót neki. Hallod, elintéztem a Bettinél, pattanj be gyorsan a kocsiba, légy szíves, menjünk, jó? Tolok egy jó zenét? Jó. Okés? Tolják. Figyelj, várjál. Kedvenc zenémet fogom bevágni neked. Úristen. Na mit szólsz, milyen? Mi ez? Hát, azt hittem valami komoly rap lesz itt. Hallod, fiam? Ide figyelj, én is eltűrök mindent miattad. Egy dolgot viszont én is elvárok, hogy végighallgassd az én kocsimba azt, amit én szeretnék. És most figyelj! Nem is ilyen rossz! Ugye? Na gyere! Lecsináltuk a séródat, hazajövünk, mindenki fogad most, ha valamit akarsz vacsorázni, akkor vacsorázol. Fekszünk le, jó, mert jön a Geri, 4 órára értünk, vagy nem is tudom, 3:30-ra, vagy valahogy így. 4:00-re. Mit? 4:00, hajnali 4:00. Hajnali 4:00 jön? Uramisten! Hát, hogyha el akarod élni a repülőt, akkor... Ezt én se gondoltam komolyan. 5:00-re ott lesztek a repcsin, repülőtéren. Jó van. Na mi van, főnök? Figyelj, ezt a nagy tollat hogy fogod, mit akarsz vágatni? Itt oldalt lecsapadni, meg itt hátul. De mégis hogy? Emlékszem, mikor csíkokat rakottál be?
És se iskolába, hogy lecsúsz. Az iskolába az igazgató elkapott. Nem a igazgató. Itt menjünk el a sulit mellett, tesó! Emlékszel, haza zavartak ilyen, nézzét, ilyen MCM-ös csikokat csapattál a sírva. Ezt megérkeztél sírva, és az igazgató mondta. Ilyen full pogbás, pogbás csíkokat, mint a pogbának itt. De tényleg most hogy fogod lecsapatni? Hogy itt full oldalt, meg hátul, és itt hátulról is. Mutatom a papcat, hogy vezetget. Na így. Végre látok Hallod, is. Szerinted meglát a rendőr, mit mondunk neki, mi a francot csinálunk ilyen itt? Fix fókusz. Te rászolom. Figyelj, ez a kedvenc zeném Edwin Martontól. Ez az album, amit itt látsz. És névre szólóan dedigálva apukának jó barátja és a kedvenc zeném. Figyelj, óriás. Ahó, ja Betty. Nagyon szépen köszönjük, hogy elvállod ennek a gyereknek a sérülőjának levágásán. Gyere, pattanj be, szerinted a Beti meddig fog itt ülni? Igen, kíváncsi vagyok, hogy milyen sírót akarsz csináltatni. Hallod, nincs meg az a másik, tudom, ilyen, tudod, ez a... De megvan. A Ted Master. Ne! De már nem olyan kis baba. Nem baj, figyelj, az a kedvencem. De apa! Figyelj, annyira cuki-muki vagy benne. Ez nagyon bírom. Ilyen pogbácsikokat nem akarsz bele vágni? Most vágatni? Nem, mert elkapnak az élise is. Aj, de jól néz ki ez a ficsúr, oda néz. Látod? Na, Normi. Jó, mint az apáj. Mit intéztem neked a Bettivel? Este még záróra után még ezt is el tudtuk intézni. Na, mit szólsz hozzá? Mi? Nem, kemény. Megmondom őszintén, majdnem olyan jól nézel ki, mint én. Sokkal jobban. Nagyon szépen köszönjük, Betty. Pénzt hoztál? Nem. Mi? Hát szerinted én fizessem a te hajvágásodat? Meg hogy gondolod? Aha. Nem, már nincs egy forint se, úgyhogy nem, szerintem kezdj le mosogatni, vagy valamit itt kikértem találni. Legalább söpört fel a hajadat. Na, gyerünk pattanj csak oda! Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok a lájkot és iratkozzatok fel. Írjátok meg a komment szekcióba, hogy szeretnétek-e azt, hogy elmenjen egy hétvégére az anyukátok is, meg az apukátok is. Nagyon sokan írjátok, de széjjel spameljétek az egész. Azt is írjátok oda, a préseljétek oda, hogy milyen csintevést csinálnátok. Sziasztok!